Köszönöm a ventilátor. Szívesen. Csabi oda lett. Kicsit kezdünk fáradni. Üdv mindenkinek, bocsánat, hogy már csak így kezdünk egy adást, de ez a 38-40 fok, ez nem tesz jót nekünk, függetlenül a jó kis napernyőtől, vagy sátortól, vagy mitől, mert Csabi már itt ráment a kis új barátnőjére, a ventilátorkára, de határeset. Ma egy Honda Prelude lesz a vendégünk, és egy új tesztautó, egy 440i BMW, úgyhogy lesz a régmúlt is, vagy legalábbis az a mi gyerekkorunk, meg lesz a mai ti gyerekkorotok is. Már is kezdünk. És most ha ezt egy 40 éves nézed? Ő szarul járt. Ha 50 éves, akkor k***ára. Hedo. Az út, ami összeköt. Modell és hobbi. A Modellautóbázis. Csatornánk partnere az Unibet Magyarország. János, hozzád fordulok, Prelude volt már itt ilyen. Annyira jó, hogy Itt egy oszlop. mintha a buszon épp a... Fogna, Kapasz. Na mindegy. Hol a gomb meg? múlt héten vagy hetekkel ezelőtt volt nálunk busz, most már fogozkodsz. Most már fogozkodok. Szóval volt nálunk már Prelude. Hoppá, lelel. Oda köhintett egyet. Oda köpött, de még így is 58-ra gyorsult. Ráadásul ugye nekem a Honda az egyébként is szívemcsücske, ráadásul itt voltak az elmúlt hetekben nagyon csecse Hondák. Mi az, amiért ez izgalmas számunkra? Ez egy 2.2-es VT, és ráadásul az is ilyen átdolgozott, mondjuk így. Kicsit erősített, de hogy gyári Honda alkatrész... Nem, de gyári Honda alkatrészekkel van, csak egy kicsit felturbózva, úgyhogy nem mert ugye ebben 185 lóvas volt az első 2.2-es VT, ez meg 218. Tein futómű van alatta, ha megnézed, akkor semi-slick van alatta. Igen. Úgyhogy alapvetően ez egy ilyen pályázásra A tulaj is azt mondta, hogy pályázni használja. Igen, főleg Kormányzású? nem, az nincs benne. Az nincs van benne, hozzá szettje, de nincs benne. Mint kiderült, én is azt hittem, hogy ami 2.2-es abban volt Abba alapban, volt, igen. de azt mondta, hogy nem mindegyikben volt, mert ez is gyárilag 2.2-es. Estére megjött a tornádó? Igen. Kellemes ez a 40 fokos szél. Figyelj, egyébként azt akartam mondani, reggel kaptam egy ilyen riasztás, egy narancssárga, ami nem tudtam, hogy mit akar a telefonom, hát az a hőségriadónak. Abszolút. Képzeljétek el, van még miatt a Prelude-re lejátszanánk. Na, csönd legyen. Van egy privát sztorim vele. De nehogy van még csajozós. Nem csajozós. Az 4 kerékkormányzású volt, és még nagyon fiatal voltam, és egyik ismerősöm háza előtt a Bimbo úton volt egy ilyen balos kanyar, és ott a csávók, 3-an, kiirtottak 4 parkolóautót meg egy fasort, és kértek a rendőrök, de mindenki jól volt, kértek a rendőrök, és kérdezték, hogy srácok, és mennyivel jöttetek? 50. Azt mondja a rendőr, ja, kerekenként. Az volt Prelude. Azt itt nagyon bíztak az összkerékkormányzásban, de nem fordult el. Na, játszátok le! Ja, ennyi. Ennyi volt a sztori? Én, aki kapasz. Te hülye, te engem cseszegetsz, miközben 3-at nem tudsz lendíteni? 3-szor már lendítettem, Már lemaradt. rázott rajta. Akkor ugyanezt eljátszuk, tessék. Állandó szexuális utalások, iszom is János. Megyek. Óvatosan tudod a 4 kerékkormányzás. Ami nincs. Kell 2 kör neki? A stick miatt? Szerintem nem. Nem, 70 fokba. Ez nagyon szép autó volt. Ez Nagyon. Ennél még ezzel előtti Prelude-öt, ezt kezdjük előről. Úgy, hogy nem csak nekem akad össze? Pedig nem is ittunk? Igen, az ezelőtti Prelude, amiben belül a műszerfaj végigfutott, egyszer olyan is volt itt, az tetszett igazán nekem gyerekkoromban, de ez is ilyen nyálcsurgatós volt, emlékszem. Én úgy volt, hogy erre is nyálcsorgatás, aztán a haveroknak a mantájára is. Sose lehetett. Én a japán autókat azért jobban csíptem. Azt Fater ugye karosszérakatosként mindig építgette a törötteket, és akkor egyszer kaptam egy 190-es dízelt, ami a szívó dízel volt 72 lóerővel. De egyébként meg merci volt, a kis baby merci, úgyhogy amúgy jó volt, meg szerettem azzal felnőni, mert azért csak merci volt, de hát az, hogy egyáltalán nem akart előre haladni. Nem akart neked túl erőset adni.
Hát azt nem. Tudta, hogy megvadulsz. Pár 10 év és itt a vége. Meg az automotornál, amikor megkaptam a jogsit 95-ben, akkor az automotornál pont egy akkor még újnak számító 1 hetes befecskendezős Niva volt a tartós tesztautó. Az 75 ló vagy mennyi? Hát én már nem emlékszem, az mennyi volt, de azzal Azzal büntettél. Buda az meg volt csinálva. Az, öcsém. Azzal büntettél. Az meg volt mutatva. Amikor te a Yariszokkal ruhákat vittél, Igen. én ezt autót tettem tönkre a Nivával, igen. Jó, de azért az... Jani tudja, hogy ez még nem az? Ez már az, mert ez még nem az. Úgy nagyon belelkesült. Mindig ilyen. Jó. Kicsit így lifeg a hátulja, hogy így pluszba tesz ilyen mozdulatokat. Meg amúgy is egy picit magasnak érzem a hátulját, de majd mindjárt kiderül. Micsoda rajtprogram! 56 nem rossz. Végre van autónak hangja megint, hogy hallom, hol jár. Az Ioniq 5-ben is volt hang belül. Igen, amit hetekkel ezelőtt láttuk. Sok hete volt. Összekeverednek a képek a fejemben. Szépen átjött a sikán. Igen. Segítség? Hát mondjuk a tulaj is azt mondja, pályázik vele, úgyhogy ne csodálkozzunk, hogy lehet vele jó menni. Mire pályázik? Úgy vált sebességet, mint a kamionokban. Egy ilyen köztes gáz? Van közt egy ilyen köztes intézkedés. Milyen nézzük. Hát még nem nézhetjük, mert még itt a rendszer csak felállásban van. Hát igen, régen a CRX meg a Prelude, ez volt a két királycsászár. Álmunk volt. Mi voltunk már Targa CRX-et is vezettünk már. Minden álmunk itt valóra. Egyébként igen, azért nézők csak meghozzák. Ugye? Igen. Addig könyörgünk, míg azért csak meghozzák az autókat. Körideje 50.848-as, az összidő 1 perc 35,696-os. 50,8. 1 ezreddel gyorsabb egy Polo GTI-nél. Van ott a környékén 2 feles Mazda 6, Corrado, még Polo GTI, 525D Lumma, Z4, Clio RS, ezek mind mögötte. Skoda Yeti. Igen. Octavia RS előtte kicsivel, Scirocco 1.4 TSI, X6 M50D. Hoppá. Igen. White Edition. Igen, ott van közvetlen mögötte. Igen. 1/10-del. János, azt kell mondanom, hogy a slick, meg az élet sokat hozott rajtad, meg segített. De konkrétan az UFO formájú White Edition Typer, ami 50,749, attól van 1/10-re, 50,848. Pedig ez a slick, vagy semi-slick, ami rajta van, ez valahol az utcai meg a semi-slickek között van csak. Aha. Tehát nem egy őrült tapadás. Figyelj, hát alapvetően könnyű autó szerintem, tehát ez a leginkább ami előnyére mondható. Szerencsére viszonylag sokat megy úgy, hogy már átvált vétekre, de azért van pár kanyar, amikor itt kb. Itt le lehet padlózni, mert pont a kijáraton vált kell. Aha. Igen. Hát ugye ott nem nincs elég erő, de hogy átvált, ugye egész kellemesen megy. Az egyetlen furcsa volt, hogy a váltógomb az forog, és itt ugye inkább kétszer kuplungoltam, mert nem tudtam, hogy most jó helyre raktam be, vagy mi történt. És ugye kamionosok a halálutakon játszottál. Igen. Jó van, figyelj, ez egy nagyon jó idő, mert azért elmondanám neked, hogy az X545L például jócskán mögötte van. Csabi, ha megállsz és lepadlózod, akkor ugye 3500 megtartja, ilyen rajtprogramszerű van benne. Jó. És ott tök jó be is tapad, tehát onnan jól elindul. Jó. Integra Typer, az kérlek szépen 51,142, tehát az is 3/10-del van mögötte.
És mondom, ez a szemisztik, ami rajta van, ez nem amiatt jó ez. Tehát ez egy jobb szemisztikkel, ez még sokkal jobb idő. Mazda 3 MPS tuning 2 körön, 1/10 előtte. Megane RS 225 alapverzió 2/10 előtte 2 körön. Celica ST 205 1/10 mögötte 2 körön. Octavia RS 1/10 mögötte 2 körön. Még az Alfa Romeo Tonale plug-in hibrid is mögötte van 2 körön. 2 körön még erősebb, valószínűleg segít neki ebben a kategóriában a átrepülés az új körre. 2 körön ugye előjön, hogy volt egy lyukváltásom. Ja, igen. Tehát, igen, abban még azért maradt. Vagy igazából az első kör végében is maradt, ma pontot kellett váltani. Igen. Figyelj, tök jó. És mondom, nem. Én azt hittem, hogy majd a gumi miatt, de pont a gumi az nem egy ilyen acélos. Az ilyen jobb, mint egy utcai sportgumi, de kb. Ennyi. Kemény, hogy jól tart. Azt néztem, hogy nagyon magasan van a hátulja, és mintha az egy picit az így rifegne. Igen, de ugye beszéltem pont a tulajsrác, hogy ha leengedni, akkor meg az elején nem lenne elég. Majd beleérne, és így viszont egész jól bekanyarodik mindenhova. 57, egy gyorsabban tudod gyorsulni, mint te, mert te 56 voltál. Fia, az, hogy 50-es időt tud, az úristen, az nagyon. Hát figyelj, 218 slow, könnyű. Ja, igen, ami könnyű. Viszonylag jó gumi van rajta. Ott olyan picit hamar blokkol. Nem is rossz. Ki jön ilyen buli zenével? Adj egy slukot, tesó! De milyen szépen szól egyébként messziről is. És ha jól tudjátok fenntartani, akkor az, hogy folyamatosan tud üvölteni, azért az nagyon menő egy ilyen Hondánál. Ideje 51.247-es. 4/10. Összidő 1 perc 36,356-os. És 7. 4 és 7. Úgyhogy mind a 2 részben te nyertél. Hát lehet, hogy ő is úgy járt, mint én eddig, hogy a másodikra már túlmelegszik a gumi, ebbe a giga, igen, hiába sportgumi. 4/10 volt az első körön, és 7/10 lett a vége. Most belementem az első kerekes időkbe, és mondom, hogy mik vannak mondjuk 2/10 belül. Sima RCZ, Mini Tuning Coupe RS, Mini Cabrio, ST Cupra Leon, Scirocco R, ugye a korábban említett White Edition, Civic Type R, Octavia RS, Corrado, Clio RS, Proceed GT. Hogy azért... Nem rosszak. Nem, bizony. Nem teljesen jó. Meg Hát hogy ez 50-nel kezdődik, Ez minden 200x ló. Igen. Szerintem korábban volt? képest Az élet milyen oké volt. Oké, hát persze, foglalkozós autó, de úgy kb. Egybe volt szerintem nagyjából. Arra számítottam, hogy forog a váltógomb, az már nem zökkentett ki. Nem mertem erőset fékezni vele, még az így nagyon csak ilyen... Igen, ott blokkolt nekem is. Azért inkább én is csak finoman, ilyen simogatósan gurulgattam be, de egyébként úgy a kanyarokba tette a dolgát teljesen jól. Picike szünet, és már is jövünk vissza a 440 is BMW-vel. A sebesség támogatója a Bex Csapágy webáruháza. Reklámépítészeti megoldások a G-Ban Partners Kft-től. Látogatószámlálás, látogatóanalitika, 98% feletti pontosság nagyvállalati referenciákkal az Xperion-tól. A műsor támogatója a Székely Csemege. Amikor 40-es BMW van itt, az általában garázstesztben is, meg laptimingon is jó eredmény
prognosztizálásával szokott járni. Nagyon kíváncsi vagyok, hogy a mai 440i az mit fog tudni, de János, első körben hozzád fordulok, mert ha jól tudom, ezt te intézted, hogy legyen. Mi az, amitől fontos, hogy itt legyen? Vagy tehát, hogy új valamiért? Vagy mert piros? Hát ugye egy facelift volt rajtuk, de ugye technikailag olyan őrült fejlődést nem mutatott be az autó. Én úgy emlékeztem, hogy M440i még így nem volt. Lehet, hogy 340i volt, lehet, hogy én beszélek félre, majd mindjárt csekkolgatom, amit te mesélsz. Ez is X-Drive. Igen. És ugye annó a BMW-vel azt beszéltük meg, hogy ilyen minden MS meg M-Performance modellt, azt ha van nekük kép, akkor megpróbálunk elhozni, úgyhogy ennyi a megfontolás, hogy ugye i5 M60 is volt nálunk nemrég, az is ugye pont most épp ez volt az új tesztautó, és garázsteszten viszonylag az elején volt nálunk, és annyira kis cuki volt, meg meggyőző, hogy gondoltam, miért nem mennénk vele itt. Jól beszéltetek, nem volt 4-esből még, Z4-ből volt M40i, meg 340i X-Drive volt, amiben ugye nagyon jó időt is mentettek. És ugye még a másik, ami szimpatikus volt, hogy azon is Pilot Sport 4-es van, tehát hogy igazából gumis jó rajta, miért ne próbáljuk ki, hogy akkor a 4-esből mit tud a 40i. Csabi, pár technikai adat, hogy azért mire készüljenek a nézők? Igen, ugye soros 6 hengeres benzinmotor, elvileg 374 lóerős, azt hiszem a sima belső égésű, plusz ez is már mild hibrides, van benne egy ilyen 11 lóerős rásegítés effektív, erős gyorsításnál, összkerékhajtás, ugye ez az MX Drive rendszer, alapvetően szerintem nagyon dinamikus kis autó, nincs nagyon elmaradva egy M3 M4-től, tehát azért teljesítményben ez is alulról a 400 lóerőt karcolgatja. Igaz és bocsánat, akkor miközben lejátszátok, hogy nem játszátok le, bocsánat, hanem János nyerte a preludot és ő dönt, azért elmondom, hogy 47-es idők itt a targetek keményen. 47 közepe. János? Megyek. Jó. Ugye ez most a legújabb faceliftes 4-es kupé. Elől is látni egy picit más a lámpája, de hátul meg teljesen új lámpája van, vagy tud lenni, mondjuk inkább úgy. Ez a kis meghúzott csíkkal, igen. Igen. Hát valójában ugye az RS5, amely Audi múltkor volt, az mondjuk egyet durvább, meg 450 lóerő, meg az inkább egy M3 M4 konkurenciája, de nagyon sokkal mögötte sem feltétlen kéne lenni, bár az egy jó tapadó gumikkal. Az egy jó időt ment egyébként, ugye? Igen. Mindjárt mondom neked egész pontosan, hogy ott hol tartottunk, mert ha jól emlékszem, az a 46 végét csípte meg, de aztán lehet nem, itt a tuning, és itt van mögötte 46-602, akkor 46 közepe. Őt meg azért inkább 47-be várjuk. 47 közepe. Aha, igen. Hát de egy másodperc az még akár reális is lehetne, hogyha annyi van csak köztük, mert az egy RS modell, nem csak S, ugye ez M-Performance. Igen, tehát ez igazándiból S ellenfél. Igen. Úgy látom, szépen irányítható. De ezt nagyon dicséritek mindig, ezt a motort kb. Bármiben. Utcán is, meg itt is. Keveset is tud fogyasztani, ereje is van bőven, nagyon-nagyon jó. A 40i volt már 4-es Grand Coupén, 40i motorral, nagyon-nagyon kellemes volt. Mindent tudsz vele haladni, egyébként meg akár ilyen 8-9 literre megjársz vele. 72 a gyorsulás, az egyébként nem rossz. A kigyorsításon, mint hogyha megúszott volna neki, igen. Ebbe is picit belecsúszott. De názlista, hogy behajítja és elfordul neki szépen. Igen. 115, az viszont nem rossz az átmeneti.
Kíváncsi vagyok. Első kör ideje 47-es pont 462-es, az összidő 1 perc 30,017-es. 200-addal a 340 mögé. Tehát Jó, ahova gondoltuk. Jó. Igen. Jó, hát akkor Úgy mondom, ezt tudja. ezt tudja, igen. Lehet, hogy te még le tudsz belőle egy kicsit faragni, de úgy tűnik, hogy akkor ezt így tudja. Jánosom, tökéletesen oda sikerült autóznod, amit alapvetően el is vártunk volna. 200-addal lassabb a kocsi most, mint a 340 X-Drive. Konkrétan ugyanez a 47.4, csak ez 462. Milyen volt a kör? Az első körben azért elcsúszkáltam a hátuljával, tehát az ott abban maradt bőven. A második már szerintem jó volt, tehát hogy szerintem nem melegítettem meg eléggé a hátulját, főleg ott a... Ott hallottuk, hogy a kigyorsítás fura minden. volt. Hát ugye elúszott befel, akkor felkapott a belsőre, elkezdtem nyitni, de mondom, hát azért nem veszik el, akkor azt rányomtam, akkor még jobban, és akkor így kettőt is így gyakorlatilag, tehát hogy volt benne egy kis ezért, de hogy amúgy meg jó, tehát hogy egyébként az nagyon tetszik, hogy már ebben az M-Performance-ban is egy gázra olyan szépen rakja a hátulját, egy finoman, főleg ha bemelegszik a hátulja, akkor nagyon szépen lehet egy picit túlkormányzottan fordulni mindenhova ki. Hogy mennyire igazad van azzal, hogy a második köröd jobban is sikerülhetett, két körön már nincsen csak pár ezred a két autó között. Igen. 30,008 és 30,017. Na, nagyon jó autó. Ez vicces. Nagyon durva, nagyon durva. Azért a 47.4 így kimondva, az régen milyen Úgy, időnek számított. Úgy, hogy ez, igen, hogy ez igazániból ránézel és egy átlagautóna. Hihetetlen, hogy gyorsultok ti is, meg úgy minden, meg az életünk. Ez a kettővel ezelőtti M3-nak a szintjét simán tud. Hát hogyne. Itt van előtte a 47.324-ben a 2014-es M3-as, és az M4 Cabrio, ugye még az előző Jánosé, annál meg gyorsabbak vagytok egy tizeddel. Hogy ez nagyon komoly autó. Mindig mondom, hogy ez az a teljesítményszín, ami utcára szerintem tök elég. Tehát ami felett van, az már persze jól néz ki, hogy 500 lovas a BMW. De sokszor egyébként az is bebizonyosodik, hogy itt nálunk is ez a 400 az, ami a legjobban tud haladni. Ez az ideális. Fölötte már agresszívá válik a bármi. És ugye ez utcán is egy tök jó használatom, mert egyen komfortosabb, mint egy... Hát meg azt mondja Csabi, amit ugye mi is a tesztnél, mert hogy ezt is teszteltük együtt. Mi is a tesztnél elmondtuk, hogy egyébként, ha meg odafigyelsz, akkor 8-9 liter. Ja, tehát, persze, hogy... igen. Én jártam valamelyik nap, amikor teszteltem, 9,2 volt az átlag, azt hiszem. Pedig azért az tőled, ólomlábú sráctól. Mi nem is. De. Nem. De. Biztosan nem. De. Duplas tipistokival. A rajtból ment el egy kicsit olyan kis vérszegényen, kicsit jobbra számítottam. Úgy összefeszítettem meg minden, de valahogy mégse az a... Aha. Ilyesmi volt a tiéd is. Ott a megindulás fázis az egy picit lassú. Utána, hogy már felhúzod egyes végét, onnan már jó. Mondjuk lehet, elkényeztetett minket az élet, mert ugye az elektromosokkal meg úgy van, hogy elsőre tarkon vág, és igen. utána... És már fékezni kell a sima jobba. Igen. De hát ugye ennek a tesója az M340i, amivel először áthoztam a frászt egy garázsteszten, hogy ez hogy megy. Igen. És azt látom nálad is, meg Csabinál is, hogy nagyon könnyen jól irányítható. Te gyorsabban mentél, 109, azt hiszem neked 113 volt, ha jól emlékszem. Hogy nagyon könnyedén, játékosan irányítható. Ja, tényleg, tehát hogy nem a M összkerékhajtás van alatta, de ez is az M-Performance, hogy annyira kellemesen jól adja le. És tényleg, ahogy egy fél gázt adsz, akkor már érzed, hogy onnantól kezdve, ha még gáz van, akkor csak a hátulját rakja el. Aha. Tehát nagyon szépen ki lehet gyors. Könnyen meg lehet érezni azt a határt, ahol mozdul? Persze, ha lepadlózod, még ez is keresztbe áll. Hát nyilván. De hogy meg lehet találni azt a... Hát ő is vagy kifordult rá. Nagyon menő.
Szerintem pont azt a keresztbeállást meg lehet csinálni, ami még gyors. Igen. Kör ideje 47-es.803. 4 tizeddel lassú. Összidő 1 perc 30,503. És 5 tizeddel 2 körön, tehát a második körötök már közelebb volt, de mind a 2 kört te nyerted. 4 és 1. Ilyen furcsa, hogy ma az a lassabb, aki másodjára megy. Igen, szinte mindig, igen. Hát valószínűleg ennyire túlmelegítitek a gumikat. És mindig ez a 3 tized. Igen. És mennyire közel mennétek egymáshoz viszonyára. Remek kör volt, Csabi, de sajnos az első körön 4 tizedet kaptál, a másodikon pedig 1-et. Azt most arra jutottunk Jánossal, hogy kezd az a mai napról már kikristályosodni, hogy most aki másodiknak megy kb. Bármivel, az már azért szenved. Lehet. A gumikon egy picit. Úgy volt, hogy amelyik másik. Igen. A rajtot például sokkal jobb volt, mint a Jané, tök szépen mentél, tehát nyilván 4 tized nem a világ, de hogy nem nagyon láttam. Alapvetően nem volt olyan rossz kör. Igen. Milyen az élmény? Olyan kicsit steril. Nem rossz. Egyébként mozog a hátulja, úgy van benne élet, az tökre tetszik. Hiába X-Drive ennek ellenére azért az úgy mókás. Ez a hangja lehetne egy kicsit jobb az autónak, az olyan visszafogott szerintem. Köszönjük az EU-nak. Igen, ez ilyen EU-s szabályozás természetesen. Egy picit olyan, úgy érzem, mintha gólyalábakon állna az autó, tehát úgy lehetne alacsonyabb, kicsit feszesebb, de jó, ez egy ilyen performance modell, arra tök jó. Megy előre, meg a fék, meg minden tökre rendben volt, úgyhogy egyébként tetszett. Összességében az, hogy Egát ment az M340-ivel, az melyiket dicséri jobban? Vagy igazándiból? Szerintem alapvetően a BMW-nél, ha jól emlékszem, az annól volt ilyen feltételés, hogy a kettőnek kb. Egyformát kell tudnia. Tehát ugye a régebbi M3 is azért lett egy kicsit szélesebb, vagy hogy volt ugye? Hát elvileg ugye azon többet kellett szélesítenie, mint a 4-es kupén. Pont azért, hogy ugyanazt tudja, mint az M4. Tehát, hogy erre törekszenek nagy vonalakban. Akkor szépen bebizonyítottátok meg. Igen, azt hiszem elvileg a 3-as az 5 kilóval nehezebb, mint a 4-es a plusz ajtók miatt. Tehát igazán az látszik, hogy nem lényeges. 47 közepe, csodálatos idő, köszönjük, hogy ma is itt voltatok velünk, jövő héten is lesz természetesen Lap Timing, addig Insta, Facebook, YouTube, TikTok, találkozunk jövő héten, sziasztok! A következő adásban megint egy autó lesz, viszont az egy manufaktúra Angliából, ami már hát nem annyira létezik, de cserébe nagyon érdekes és izgalmas autókat gyártott. A TVR, és ebből kapunk egy Chimera 400-at, ami jelentsen is bármit, itt lesz veletek a Lap Timingban. Modell és hobbi, a modellautóbázis. Hedo, az út, ami összeköt. A műsor támogatója a Székely Csemege. Ha még nem tetted meg, most azonnal iratkozz fel a csatornánkra. Nyomd meg hozzá a kis csengőt, és így nem maradsz le a Lap Timing adásokról sem.